Gyere, Dorka, gyere. Gyere. Gyere, mutasd meg, hogy jössz, gyere. Na, de erre vele. Vagy a mamihoz? Ezt nem tudom, mikor kell, ez a örök saláta. Attila csak letette. Ide tesszük az asztalra, meg én is a kurti salátát tudom. Kicsit apa vajon hova tette le a hamudat? Nem tudod? Nem láttad? Ez valami hideg. Nem ami. Egyik nap londoni ruha, másik nap amerikai. Cipő, mami cipője. Ide tettem. Na nézzük meg. A babónak a hamiját, azt behoztuk. Nem találom sehol. Itt van a Na? Ja. De ez a szöveg ez nem van. Elvenném változni. Esetleg azt a vitted a... Úgy van, mint